Most már beszélhetsz. Most már mondhatod a magadét. Szóval, meséljük el a nyilvánosságnak, mi történt. Aha, értem. És utána folytasd. Ne beszélj. Hát azért ez nem semmi. És ez mind? Ez mind megtörtént? Komolyan? Ez így volt? És a többiek mit szóltak hozzá? Ne. Tényleg? Nem mondod? Hát ez nem semmi volt akkor. Akkor mindenki élvezte, igaz-e? Jó volt egy kicsit, igaz? Jó volt? Jó volt egy kicsit?